A 2022-es év utolsó képviselőtestületi ülése alkalmával 11 napi rendi pontot tárgyaltak a képviselők. Az egyik fajsúlyos témáról zárt ülésen hoztak döntést, ez a Tamási termálfürdő üzemeltetési szerződésének és üzemeltetési költségvetésének elfogadása volt. Fürdő tulajdonosa Tamási Város Önkormányzata. Az üzemeltető egy külső üzemeltető volt az elmúlt 12 évben, az Aqua Plus Kft. Közös megegyezéssel az üzemeltetési szerződés december 31-ével megszűnik, és a képviselőtestület mostani döntése értelmében január 1-én a város 100%-os tulajdonában lévő cége, a vagyongazdálkodó Kft. Fogja átvenni a fürdő üzemeltetését. Tekintettel a kialakult helyzetre, és itt elsősorban a tavaly november 1-i tragikus tűzesetre gondolok. Ugye az új fürdőépület az nem, illetve csak részlegesen a Szaguna Világ tudott működni az elmúlt időszakban, és a másik ilyen rendkívüli esemény, a kialakult energiahelyzet, energiaválság, hisz a fürdő rengeteg áramot használ. Így január 1-től a téli időszakban és a tavaszi időszak elején minden bizonnyal nem fog tudni kinyitani a fürdő. A májustól szeretnénk, hogyha a régi fürdőrész, illetve részlegesen az új fürdőnek a nem károsodott része tudna majd üzemelni. Ennek a feltételnek megteremtésén dolgozik Tamási Város Önkormányzata. Január 1-től az üzemeltetési feladatokat a város 100%-os tulajdonában lévő vagyongazdálkodó Kft. Látja el. Az Aqua Plus Kft.-vel a teljes körű elszámolás átcsúszik a 2023-as év elejére. A Tamási termálfürdő 2023 elejétől nem üzemel, májustól várja majd újra a strandolni vágyókat. Az átülést megelőzően egy energiaközösség megalakításáról is tárgyaltak a képviselők, tudtuk meg az alpolgármestertől. A mai testetülés keretében igazából energiaközösségnek vesszük, valójában egy szándéknak egy következő döntése született meg. Ez nem titok, hiszen minden magyar állampolgár, minden magyar vállalkozás, minden magyar település, minden magyar önkormányzat most itt az energia ügyekkel van elfoglalva, és egy olyan lehetőségbe próbálunk meg kiutat keresni, ami a városban lévő szereplők, legyen az a lakosság, legyen az a gazdasági szereplő, legyen az akár állami, illetve önkormányzati intézmény, a helyben megtermelt energiának a jobb hasznosulása érdekében egy közösséget alakít. Ennek az első lépcsője történt meg ma. Ugye megváltoztak már a napelem szabályok is. Az ezután feltett napelemeknek, főleg gazdasági vállalkozásoknál, ott gyakorlatilag vagy helyben felhasználják, vagy pedig ők ezt már a hálózatra feladni nem tudják. Akkor ugye két út van előttük, vagy helyben valamilyen tárolókapacitást építenek, vagy pedig megpróbáljuk ezt egy virtuális rendszeren keresztül egy bizonyos körön belül a városi trafó alállomás körén belül tartani, és itt helyben elhasználni. A döntésnek az alapja az, hogy kell egy kiinduló bázis, de utána ez felülről nyitott. Ugye folyamatosan tud ez bővülni, hiszen azért az könnyen kijelenthető, hogy a város nem rendelkezik annyi termelési kapacitással, mint amennyit használ. És ez talán sose lesz úgy, hogy annyi energiát meg tudunk helyben termelni, mert amennyire szükségünk van, hiszen azért vannak itt hatalmas fogyasztók, tehát itt az önkormányzat, az a kis pályán focizó energiafelhasználó, itt vannak azért komoly vállalkozások, akik hat horribilis mennyiségű energiát használnak el, tehát nyilván felvevő piaca mindig van, de hogyha az ő munkájukat tudjuk segíteni, akkor ugye az a szándékunk, ami oly sok minden másban is reményeim szerint megnyilvánunk, hogy minél jobban rögközkötni őket, tehát hogy megérje nekik itt maradni, beruházni, fejleszteni, ezt az utat próbáljuk meg a villamosenergia oldaláról segíteni. Ennek egy tárgyalássorozat volt az előzménye, tehát a érintett szereplőkkel már felvettük a kapcsolatot, különböző adatgyűjtéseket kezdtünk el már ahhoz, hogy legalább egy alapbázist össze tudjunk hozni. Az idei év utolsó képviselőtestületi ülése alkalmával az önkormányzat 2023 évi munkatervét is meghatározta a testület Tamásiban.